Gyereknap alkalmából horgászversenyt rendeztek május 29-én a Kocsordi iskolatavon, ahol csak gyerekek vehettek részt a versenyen. 29 gyerkőc nevezett, külön fogadták el a nevezéseket az alsósoknak, illetve a felsősöknek. A gyülekező már reggel elkezdődött, ahol beszédet mondott Bihari János tógazda, illetve a térség országgyűlési képviselője Kovács Sándor úr. A helyszínen jelen volt Bakos Róbert, Kocsord polgármestere is, aki szintén köszöntötte a gyerekeket. Örülök, hogy ennyien összejöttünk, ez számomra ez egy picit meglepő. Nagyon sok ismerős arcot látok, akik már ezelőtt is voltak, és remélem ugyanolyan eredményesen fogtok horgászni, mint legutóbb. Ez egy játékos verseny, és gyereknek alkalmából a gyerekeknek van. A szülőknek egyfajta élmény, hogy a gyereket megnézik, hogy mit tanult meg eddig, nagypapától, apukától vagy anyukától, mert látom és tudom, hogy nagyon ügyes hölgyek is vannak a horgászok között. És azt gondolom, hogy a horgászat Magyarország egyik legnagyobb, vagy legjobban elterjedt olyan sportja, amely a szabadidős kultúrához hozzájárul. Én Bihari János barátomnak megköszönöm, hogy megszervezi egy-egy ilyen jeles napon ezeket a versenyeket, és van értelme eljönni, vasárnapot rááldozni, korán kelni, és azt gondolom, hogy a verseny szelenében győzni. Én ez a versenyzéshez kívánok mindenkinek sok szerencsét, a győzteseknek gratuláció, a kísérőknek türelmet és árnyékot, de lehet, hogy ebben az időben pont nem ez lesz, hogy nem kell árnyékot keresni, hanem a napsütés kellene. Jó fogást, jó egészséget és hajrá mindenki! Én is szeretettel üdvözlöm a jelenlévő elsősorban gyerekeket és a szülőket, akik jöttek segíteni a gyermekeikhez. Ami számomra nagy öröm, hogy látom, hogy egyre gyakrabban szerveződnek olyan közösségi programok, és ez a horgászverseny is olyan, ahol a gyerekeket egy kicsit ki lehet mozdítani a szobából. Ki lehet mozdítani a számítógép mellől, a mobiltelefon mellől, és van közösségi élmény, és épül ez vissza. És mint ahogy Bihari János tógazda mondta, ami értettem, hogy miért volt meglepetés neki a létszám, az, hogy nő és nő, egyre többen vesznek részt ezen a versenyen, ami azt jelenti, hogy ez a kis közösség kovácsolás a gyerekek között is egyre jobban kiterjeszt. Igen. Azt tudom és láttam itt a regisztrációkor, hogy nagyon sok helyről jöttek, tehát nem csak a helybeliek, a kocsordiak, hanem a különböző településekről, városból is megjelentek, és ez külön öröm nekem, hogy akkor ezzel is Kocsord hírnevét öregbíti ez a verseny is. Úgyhogy kívánok én is mindenkinek nagyon szép napot, mindenkinek jó fogást és görbüljön a bot. Köszönöm szépen! Külön öröm, hogy minden gyerek fogott halat. A 29 gyerek összfogása, kapaszkodjanak meg, 805 darab hal volt, ezek többsége kárász. Kegyes volt az időjárás is, így a 3 órás verseny tökéletesen rendben zajlott. Mind a 29 gyerek értékes ajándékokkal térhetett haza. Bihari János tógazda, illetve az Albi horgászbolt jóvoltából komplett felszerelt spitzbotot, etetőanyagot, rágcsát, illetve üdítőt kaptak a gyerekek. Az eredményhirdetés már nagyon várták a gyerkőcök, ahol a felsősök kategóriában első helyezett Barta Barbara 11 éves Máté Szalkai leányzó lett, aki 86 darab halat fogott. A fiatalabb, azaz az alsós korosztályban az első helyezett Jónás Dominik 10 éves versenyző volt 82 darab fogott hallal. Az iskolató most sem hazudtolta meg magát a fogásokat látva. Bővebb információk, illetve fényképek a www.facebook.com/iskolató Kocsord oldalon található. Jó volt látni, hogy a gyerkőcök már ilyen fiatal korban mennyire a horgászat szerelmesei.